Hát szerintem egy kicsit hepegtem, habogtam, utána jutott eszembe, hogy úristen, egy óriási köszönetet kellene mondanom, mert olyan igazán hátborzongató és nagyon-nagyon megtisztelő volt, és örülök, hogy itt vagyok. Őszinte leszek, amikor megláttam, hogy Lőrinc Gyuri telefonszáma rajzolódik ki a telefonomon, akkor bíztam abban, hogy ezekkel a mondatokkal fogja kezdeni, hogy a Pannon Borúgás-cég tagjaivá választott. 16-7 éve dolgozom a szakmában, és 16-7 éve várok erre, hiszen azok a tagok, akik már előttem taggá váltak, vagy éppen alapították ezt a céget, ezért az elmúlt 15-6 év alatt folyamatosan motiváltak, és tulajdonképpen nekik köszönhetem azt, hogy évről évre jobb és jobb lett a kis birtokunk, kis borászatunk, úgyhogy elképesztő hálát és tiszteletet éreztem egyben. Én ugye csak vörösborokat készítek, ezért ilyenkor télen mindig reflektorfénybe kerülök, mert ilyenkor lehet imádni azokat a nagyon meleg és kellemes soproni vörösborokat, amiket majd igyekszem bemutatni. Elsősorban a borvidékünkhöz híven kékfrankos lesz, de viszem a pincészetünknek az zászlós borát, egy cvejgeltet, ebből esetleg egy amforás tételt is szívesen megmutatok, és azt gondolom, hogy még Pinot Noirral és Cabernet Sauvignonnal készülök. A Hernyák birtok 5 évvel ezelőtt úgy döntött, hogy a borvidék zászlós hajójára fog koncentrálni, ami az egyeki pezsgő. Ez már úgy működik, hogy 90%-ban pezsgőt készítünk, úgyhogy nem lenne hiteles, ha nem csak és kizárólag pezsgővel jelennék meg a Pannon karácsony, úgyhogy 3 fantasztikus egyeki pezsgőt fogok mutatni a közönségnek. Amivel bevonzottam a fiatalokat, az elsősorban az volt, hogy először olyan emberek ültek el a borkóstolókon, akik esetleg tanárok voltak valamilyen iskolában, és meghallva az én történetemet úgy érezték, hogy ide el kell hozni a diákjaimat. Jó lenne, ha ők is megtanulnának, vagy meghallgatnának egy olyan történetet, ami az ő életükben is talán egyszer motiváló lehet. És ezek az emberek most már lassan felnőtté váltak, és ugyanolyan jó szívvel jönnek hozzám. Úgyhogy van remény a fiatalokban, ha másért nem azért merem mondani, mert én is nagyon fiatalon, 25 évesen kezdtem el ezt a szakmát. Megint csak a pezsgőre tudok visszautalni, én azt veszem észre, hogy az a fiatal közönség, aki most már felnőtt és tud is hivatalosan bort fogyasztani, buborékok között nőtt fel, mindenféle szénsavas üdítőkkel szocializálódott, és bizony kedvelik a pezsgős italokat. Nálunk mondjuk az egész pezsgős italoknak a csúcsát fogyaszthatják, a tradicionális érlelt pezsgőket, de azt gondolom, hogy jó az, hogyha tudjuk edukálni őket, és meg tudjuk mutatni azt, hogy a buborékos vonalnak mi az eleje és mi a vége, nálunk ezeken a piramis csúcsával találkozhatnak.